Kedves barátaim, szeretettel köszöntök mindenkit, egy régi ismerőssel találkozom, Rabbi Simon Jacobsonnal. Rabbi Jacobson, you're a long-time friend, I could say. We already did one interview, már csináltunk egy interjút nem olyan régen, in May, körülbelül egy fél évvel ezelőtt, a half year ago. And Rabbi Jacobson is very gracious with his time, és nagyon nagy lelkű az idejével. Jacobson rabbi, ugye ha emlékeztek, ő különleges kapcsolatot ápolt a Lubavitchi Rebével, he had a special relationship with the Lubavitchi Rebbe, és Rabbi Jacobson az egyik legbefolyásosasosabb nemzetközi előadó és motivációs speaker, egy motivációs beszélő, that you are one of the most well-known and renowned and famous motivational speakers, and you speak a lot, sok podcastja van, videói vannak, mindenkit ajánlom, you have a lot of forms of media. You got podcasts, you got the videos on YouTube and on different other platforms és más dolgokon. Úgyhogy thank you very much for having me. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt lehetek. A Mazel Tov is in order. Először is egy Mazel Tovot hadd mondjak neked, mert you had your birthday yesterday on Hey Teves. Tévét hónap 5-én volt a születésnapod. I don't even dare to ask what birthday, probably was 18th. I always like to say I'm 17 years old with 49 years of experience. Szóval 17 éves vagyok, 49 év tapasztalattal. Mazel Tov. My son's birthday, my youngest son's birthday is also Hey Teves. Mazel Tov to you. Mazel Tov. A könyvnév, you're a man of the book then. It's a book day. What happened on Hey Teves? Mi történt Tévét hónap 5-én? So in Chabad it's a big day because 36 years ago. Chabadban ez egy fontos nap, mert 36 évvel ezelőtt. In 1987 it was, 1986, 87, end of 86. So there was a court case about who the holy books of the Rebbe's belong to. Is it a private property, or is it a public property of all the Chassidim, of all the... 1986-87-ben volt egy nyilvános bírósági ügy, nem is rabinikus bíróság, hanem egy rendes bírósági ügy a Chabad Lubavitchi mozgalom könyvtárával kapcsolatban, a régi rebék kéziratai és könyveivel kapcsolatban, hogy azok vajon a rebék tulajdonai magántulajdona, vagy pedig a köztulajdon, a haszidok tulajdona. And for the Rebbe, he saw it as a question about the whole movement, because the books are part of the extension of the movement. If it's private property, so to speak, then it's someone's personal property. And the court case ruled that the Rebbe himself belongs to Hasidim. A Rebbe számára azért volt különleges ez a bírósági ügy, mert ő nem csak azt látta benne, hogy kihez tartoznak a könyvek, hanem azt is látta benne, hogy maga a haszidizmus, illetve az egész filozófia, a tanulás, és maga a Rebbe is kihez tartozik. És egy szekuláris bíróság mondta ki azt, hogy a Rebbe is a haszidok tulajdona. That the Rebbe belongs to the Hasidim, basically, is a property of the Hasidim. So therefore the Rebbe lives on through his Hasidim. Így tehát a Rebbe tovább tud élni a haszidokon keresztül, még a követőkön keresztül, még azután is, hogy fizikailag nincs ezen a világon. So this became a very important holiday and celebration because it's about that the movement of Chabad and its teachings is here forever. Ez egy különleges nappá vált a Chabad haszidok körében, hiszen ez azt mutatja, hogy a Rebbe tovább tud élni örökre. Just to use an example, Moshe Rabbeinu, Moses, also had children, but he left the Torah that continues to live on because the Torah belongs to everyone. It's not just private property. A példa Mózes lehet, ugye Mózesnek is voltak gyerekei ugyan, de Mózes halhatatlan a Tóráján keresztül. Basically, every rabbi and practically everybody lives on through their work. What they do lasts longer, much longer than, like if you want to meet Rashi today, you can meet Rashi today in person, but you take out a book, and through what he wrote and through the way he wrote it and how he saw life, basically lives on. Rashi is alive. Correct. But imagine the children of Moshe Rabbeinu and Moses come, or the children of Rashi came and said, "Hey, it's my thing, right. And if you want to read it, you need to pay me." Yeah. It would defeat the whole purpose because you're dealing with truth here.
truth belongs to everyone. Szóval azt a példát mondtam, hogy bárkiről sokat beszéltünk, hogy mindenki a művein keresztül él tovább, akkor is, hogyha fizikailag távozik a világról, amit itt hagy. És akkor a Rabbi Jacobson azt fűzte hozzá, hogy pont ez a lényeg, az a lényeg, hogyha valaki kijelenteni, hogy a művek magántulajdon, mint egy költőnél vagy egy írónál, akkor az egész lényeget elveszteni. A lényeg az, hogy a köz tulajdonában éljen tovább. És ezért volt fontos. So the court ruled that the Rebbe belonged to Hasidim, that Hasidus belonged to Hasidim, the library belongs to Hasidim. Ezt mutatta a bíróság, hogy a Rebbe is a Hasidok tulajdonképpen. In other words, it's a collective movement. It's a collective movement that goes on forever. Even if the Rebbe is not here physically, his teachings, his message lives on. Tehát ez tulajdonképpen egy kollektív üzenet azzal kapcsolatban, hogy dacára, hogy a Rebbe nincs fizikailag közöttünk, mégis a tanításai velünk vannak. Speaking about collective, we're approaching the secular New Year. Hogyha már általánosságról beszélünk, meg általánosításról, akkor hogyha megyünk a polgári új év felé, we Jews have a different New Year. We have a bunch of New Years actually. Right? New Year of Trees. New Year of Trees, van a fák új év, New Year of the Mices, we have a tizedek új éve, and New Year's of the Luach, New Year's of Malachim, a királyok új éve, és stb. New Year's of Hasidus, most ünnepeltük nemrégen a haszidizmus új évét. Is there anything left for New Year, the secular New Year for us? Is there anything that, because it's called the fiscal New Year. A pénzügyi új év. A pénzügyi új év. Van zsidók számára is, és nem zsidók számára. Let's talk about first Jews. What message does it carry to Jews? And also let's talk about what message does carry to non-Jews. Mi a fontos üzenet a új évnek, ennek a szekuláris új évnek a zsidók számára, és mi az, ami a nem zsidók számára is fontos lehet. So first of all, when enough people celebrate a day that they consider the New Year, so even from a Jewish point of view, that has value. Levi Yitzchak of Bardichev actually wished people Happy New Year, even non-Jews, because he said that we recognize the way nations count their calendar as well. You know, we do. I mean, we write on our checks January 1st, or we follow that as well. So and that has a value. Szóval, hogy először is, hogyha van valamilyen nap, amit nagy tömegek ünnepelnek, akkor az biztos, hogy valamilyen fontosságot hordoz magában. Levi Yitzchak, a Bardicsevi Levi Yitzchak rabbi kb. 200 évvel ezelőtt ért Hasid mester, ő a nem zsidó új év alkalmából is boldog új évet kívánt a híveinek, a követőinek és a nem zsidóknak is, mert mi zsidók is használjuk ezt a naptárat, hiszen például a világi, a szekuláris hétköznapokban ez szerint haladunk. So essentially, look, there's New Year's parties, there's New Year's parades, there's New Year's sales. From a Jewish point of view, we would say like this: if the New Year's a good day, an opportunity to start a new chapter in your life, there's new hope, new opportunities, new possibilities, then of course, I think for both Jews and non-Jews, that's a beautiful thing. But it shouldn't be superficial. You know, for most people, New Year's is a day off, a party, and that's it. And the resolutions last from one day to the next, you know. But the truth is, it could be a great opportunity. Okay, a new year, I'm going to start start learning something new, start a new project, a new activity, a new level of my relationships with my spouse, my family, you know. Az új év az sokaknak partizásról és bulizásról szól, ami persze jó és fontos, de sokkal fontosabb az, hogy ez egy lehetőség arra, hogy az ember számba vegye azt, hogy milyen új elhatározásokat tesz, lezárni egy fejezetet és kinyitni egy újat. Mi az, amit újat fogunk tanulni, mi az, amit jobban fogunk csinálni a családunkkal, a párunkkal, a gyermekeinkkel, a közösségünkkel, stb. When you talk about Rosh Hashanah, for example, the Hebrew New Year, so there the mystics say a new energy enters into existence. So you have completely like a new opportunity. And I can't say the same thing about the secular New Year, but psychologically, if you feel this is a benchmark, you know, New Year, just like in companies, we start new plans. A lot of things are implemented in January 1st. So we always believe in the idea that many people get cynical and they say the more things change, the more they stay the same. But the idea of newness, feeling your life is renewed and you're not just a routine, like a robot that's just going through the same motions. I think that has a tremendous message.
Szóval a zsidó új évvel, Rosh Hashanával kapcsolatban a misztikus tanítások azt mondják, hogy ott új spirituális energiák nyílnak meg, amelyek új lehetőséget adnak. De a szekuláris új évnek is van ilyen tekintetben fontos üzenete, az, hogy az ember számot vessen, az, hogy az ember új lehetőségeket nyisson, és új lehetőségek nyílnak számára is. Yeah, so in that way I wish everybody a happy new year. Akkor boldog új évet kívánunk mindenkinek. And blessings, and most importantly, this is an opportunity. You're not stuck. You're not stuck in your past. You have the opportunity to always refresh and renew. You know, many people feel that they get in a rut. They get stuck. And life is not stuck. You know, your heartbeat, a healthy heart is always beating. You're breathing all the time. Life is mobile. Movement. Ez fontos, hogy az ember ne ragadjon meg a múltban. Ez fontos, hogy az ember folyamatosan mozgásban legyen. Csak úgy, mint az emberi szív folyamatosan dobog, nem áll meg egy pillanatra sem, a lélegzésünk nem áll meg egy pillanatra sem. Ha megállna, akkor ne adj Isten, meghalnánk. Úgyhogy semmiképpen nem szabad megállni, és a múltban ragadni, mindig tovább kell menni, az ember mindig új és új magasságokat kell keressen. So don't become a couch potato. Ne üljünk a kanapén, ne legyünk kanapékutyák. You just sit. You know, I'll share a joke. Egy viccel kapcsolatban. A guy was sitting, an old man was sitting on a bench. He was very depressed. Egy öreg ember ült a padon, nagyon depressziós volt. His friend comes over, he says, "Why are you such a bad mood?" Oda ment hozzá egy barátja, és megkérdezi tőle, miért vagy ilyen rossz kedvű? He says, "Because my wife is very angry at me today." Azt mondja, mert a feleségem nagyon haragszik rám ma. He said, "Nothing new. She's always angry at you." Szóval mi ebben az újdonság? Mindig haragszik rád. She said, "No, today's something special." Mire mondja neki a fickó, hogy nem, valami különleges van. What happened? Mi történt? In the morning she went to work and she said to me, "What are you going to do today?" Reggel elment, mikor a feleségem elment dolgozni, megkérdezte tőlem, hogy mit fogok csinálni ma. So I told her nothing. Azt mondtam neki, hogy semmit. She said, "You said that yesterday." Azt mondta, ő a feleségem azt válaszolt, ezt már tegnap is mondtad. So I said I wasn't finished. De azt mondja, de tegnap nem fejeztem be a semmittevést. So some people have mastered the art of doing nothing. Sokan professzionális semmittevőké váltak. The New Year teaches us never do nothing. A human being by definition is always like we say Ner Hashem Nishmat Adam. The soul of a person is like a flame. It's always flickering. Azt mondja, az ember arra teremtetett, hogy folyamatosan tegyen, folyamatosan dolgozzon, mint a láng, amely folyamatosan fölfelé törekszik. It's always restless. És folyamatos, és nem, sosem áll meg, mindig fáradhatatlan. That's why candles, flames have such a prominent role in Judaism. Ez lehet az oka talán, hogy a zsidóságban, a zsidó vallásban a fénynek, a gyertyának, a lángnak milyen fontos szerepe van. Most fejeztük be Hanukát, ugye gyertyákról volt szó, szombati gyertyák, stb. So look at yourself, you are a flame. Úgy tekintsen az ember magáról, hogy egy láng. Yeah, which is constantly moving and growing. Amely folyamatosan mozog és nő. And you have a power to illuminate and warm everyone you come in contact. És lehetősége van arra, hogy bevilágítsa a környezetet, és akik körülöttünk Imagine if vannak. every person lived by that. Milyen jó lenne, ha mindenki ezt szerint élne. So wherever they go, instead of being takers, they're givers of light. Hogy nem vevők lennének, hanem adók lennének, akik adnak. So these are the New Year thoughts that I have. Ezek az újévi gondolatok, amik eszembe jutottak, which actually comes very handy because you have one of your themes, you have many themes. Rabbi Jacobsonnak nagyon széles skálán mozog. Your most famous book that was translated to Hungarian, az egyik híres könyved, amely le lett fordítva magyarra, Towards a Meaningful Life, amely út a tartalmas élet felé. But you have one of the other themes, so that's already a theme. A person should live a meaningful life. Hogy hogyan éljünk egy tartalmas életet. De egy másik a filozófia gyakorlati megvalósítás. And the other one is applying deep philosophical concepts into everyday practicality. Yes. Mindennapi gyakorlatba mély filozófiai gondolatokat. Ez honnan jön? Where does this come from? And also, what's the role of philosophy in Yiddishkeit, and what's the role of practicality in Yiddishkeit? A zsidóságban mi a szerepe a filozófiának, és mi a helyzet a praktikumnak? Well, let's just begin on a very basic level. Kezdjük nagyon alapszintről. Just like we have a body that needs nourishment, food, drink, sleep. Csak úgy, mint a testnek szüksége van ételre, italra, sportra, pihenésre, stb. So we also have a soul. Van lelkünk is. A shama, a spirit. And it also needs nourishment. A lelkünknek is szüksége van ellátásra. But instead of drinking a cup of water, amely nem egy pohár víz. So the soul thrives on things that are
a life of purpose, of meaning, a life of kindness, of virtue. A lélek tápláléka az a tartalom, a tartalmas élet, az, hogy van az embernek célja, és van lényege az életének. So Judaism, which has been here for thousands of years, is built on the Torah. The Torah is meant to be a blueprint for life. A zsidóság, amely több ezer éves, a Tórán alapszik, a Tóra pedig az életnek az útmutatója. So it's not just a philosophy of ideas, it's a life's operator's manual. Amely nem csak egy filozófiai gyűjtemény, és főleg nem az, hanem egy használati utasítás az élethez. So it combines and integrates ideology with practical tools. Amely egybe dolgozza az idealizmust, a gondolatokat gyakorlati eszközökkel. Take an example, Shabbat. Okay? Például vegyük a szombat példáját. So 6 days we're working, and one day we're focused on our souls. We're focused on transcendence, on something beyond survival. 6 napot dolgozunk, és a 7. napon egy napot pedig a transzcendenssel foglalkozunk, a lelkünkkel, a spiritualitásunkkal. So basically it's about an approach that everything you're involved in this material world you can sanctify. Hiszen tulajdonképpen arról van szó, hogy bármit, amit csinálunk ezen a fizikai világon, abból szentséget tudunk csinálni. Because there is a tension between matter and spirit, between matter and energy. Hisz feszül egy ellentmondás, egy ellentét a materializmus, az anyag és a spiritualitás. Like you'll see, some people say to be able to really connect, you have to leave the city and live in a aesthetic lifestyle in a mountain or in the, separate. That's one approach. Another approach is the opposite, that you live in a materialistic world. And many compartmentalize, they have two worlds. Nagyon gyakran vannak olyanok, ugyanis ugye tudjuk, vannak olyanok, akik azt gondolják, hogy ahhoz, hogy az ember spiritualitás, transzcendens állapotba kerül, el kell vonulnia, vagy távol kell menni a világ zajától, mert hogyha itt marad, vagy ha itt maradsz ezen a világ zajában, akkor nagyon a materializmusba ragadsz. And Judaism teaches, which is a universal lesson for all people, for Jews and non-Jews. A zsidóság azt tanítja, amely egy egyetemes lecke, mind zsidónak, nem zsidónak. There's a third approach, it's called integration. Hogy van egy harmadik út, ez pedig az integráció útja. Which means that you spiritualize the material. Az azt jelenti, hogy szellemit csinálunk, spirituális csinálunk az anyagiból. So you go to work and you're involved in the material world, but you see that materialism is all fuel, like divine sparks, energy, to create spiritual energy. Az ember dolgozik, és az ember él a fizikai világban, de itt minden isteni szikrákról van szó, amelyekből energiát tudunk, spirituális energiát tudunk készíteni. So even though you're running your business and making your profit, but you realize your business also gives you opportunity to show kindness to others. It gives you an opportunity to teach people about values. Az ember dolgozik, van egy üzlete, nyilvánvalóan a profitért dolgozik, de fel kell ismerje, hogy ez egyben egy lehetőség is arra, hogy jót tegyen másokkal, vagy másokat helyes irányba tegyen, vagy utat mutasson. It's like you have on your office desk a charity box. Legyen például az asztalán az embernek egy adományos doboz. So even while you're busy with your business, you're also recognizing that we're here also to give and to support and to help others. Miközben az ember azon fáradozik, hogy egyre jobb minőségben éljen, akközben emlékezteti magát arra, hogy azért is vagyunk itt, hogy másoknak adjunk. It's not just a life of survival and existence, it's a life of transcendence and purpose. Tehát ez az élet nem csak a túlélésről szól, hanem a transzcendensről és a célokról, hogy az életnek van célja. And then there's all the challenges we have in life, psychological challenges like fear, insecurity, abuse, hurt. Ott vannak az élet ugye nehéz kihívásai, pszichés kihívásai is, mint például a félelem, az abuzálás, vagy a fájdalom. So this is really the work I do. Judaism offers tools how to deal with all the challenges that we have. It's essentially the ultimate therapy. Melyekhez a zsidóság segítséget ad, terápiát ad ahhoz, hogy hogyan lehet ezeken a nehézségeken túljutni, vagy ezekkel megbirkózni. Because it's about nourishing and empowering the soul to really be as healthy as it could be. Hiszen itt arról van szó, hogy a lelkünket tápláljuk annak érdekében, hogy az a lehető legegészségesebb legyen. There's an American, Oliver Wendell Holmes was an American writer, poet. Volt egy híres amerikai író, akit úgy hívnak, hogy Oliver Wendell Holmes. So he has a poem that's called The Voiceless.
neki van egy híres vers, aminek az a cím, hogy hangtalan. And he has one line there, he says, alas, how sad. Alas to those that die with their song still inside them. Az egyik híres sora, most parafrazálok, azt mondja, hogy milyen kár, hogy vannak, akik úgy halnak meg, hogy a daluk, az énekük, eléneketlenül maradt. So you and I and each one of us has a powerful line. Yes. That's a powerful line. So you and I and every person, every one of you has a song inside you, but it's sometimes trapped. It's trapped by the expectations and demands of others, by responsibilities. And the goal is to free that song, to let it sing. Mindannyiunkban van egy dallam, ami ki kell, hogy jöjjön, és nagyon sokan a bennünk lévő dallam az bezárva marad, nem engedjük ki. Bár pedig az lenne a cél, hogy az életünket úgy hasznosítsuk, hogy ki énekeljük magunkból ezeket a dallamokat. I'll quote Michelangelo. Én még Michelangelo-t hadd idézzem. So they asked him, how do you sculpt those beautiful angels in the marble? Because he was a sculptor, right? Egyszer megkérdezték Michelangelo-tól, hogy hogyan faragják azokat a csodálatos szobrokat, angyalokat például a márványból, kőből. And listen to the answer. Mit válaszolt Michelangelo? He said, I see the angels trapped in the marble, and I carved and set them free. Wow. Azt mondja, én látom ezeket az angyalokat ott csapdába esve itt ebben a darab kőben, úgyhogy addig kaparom és addig faragom a követ, amíg szabadon, ki nem tudom szabadítani őket. Wow. So we are all angels, we're all songs, flowers, sometimes trapped in marble, in concrete, in other nonsense. And the goal is you have it all here. You just have to carve away the excess and allow your soul to fly. Tehát mindannyian dal vagyunk, egy ének vagyunk, vagy egy angyal vagyunk, akik be vagyunk ragadva, nagyon gyakran kőbe, vagy betonba, vagy valamilyen a materializmusba, és csak arra vár a dalunk, vagy a bennünk lévő angyal, hogy kiszabadítsuk, hogy szabadjára engedjük. So the first step is to learn about your soul. Learn who are you? What makes you tick? Az első dolog, ami kell, az az, hogy az ember megismerje önmagát, felfedezze önmagát, rájön arra, hogy kicsoda valójában. So this is the study that you've asked me, the study of Jewish thought and Torah over the centuries, over millennia, is to teach us what is our soul really like, and how do you actualize it in a real way in this material world. Szóval a Tóra abban is segít, hogy az ember megismerje és felismerje a lelket, a benne szúnyadó lelket, és azt, hogy tulajdonképpen mire is van szüksége. So every what we call mitzvah, every good deed we do, is really a connection. It comes from the word connection. We're connecting our outer selves to our inner selves, to the cosmos, to God himself. Minden parancsolat, a héberül mitzva szó, az azt is jelenti, hogy kapcsolat. Tulajdonképpen kapcsolat a spirituális és a materiális között, kapcsolat az isteniség és az ember között. And remember that every human being has a unique purpose and mission, indispensable mission that you and only you can accomplish. Azt nem szabad elfelejteni, hogy minden embernek van egy különleges küldetése, ami csak is kizárólag ő tud végrehajtani. I find that when people have that sense of purpose and urgency, it's the root of all solutions. And if you don't have it, it's the root of all problems. Én úgy találom, hogy ez minden megoldásnak a kulcsa, hogyha az ember rájön arra, hogy valójában van célja az életben, és Istennek van vele célja. Ha pedig nem jön rá, az pedig minden problémának az eredője. It's like having a meeting without an agenda, you know? Olyan, mint egy megbeszélés, aminek nincsen napirendje. Or having a company without a mission statement. Vagy egy vállalat, aminek nincsen egy missziós jelmondata. Nem tudja, hogy mit fog csinálni. But unfortunately, we get caught up, you know, they say life is what happens to you when you're busy making other plans. Igen, azt mondja, sajnos gyakran előfordul, hogy az embert céltéveszt és más terveket folytat. But many people say, sokan mondják azt, hogy I don't know, I live for my family, I live for my children, or I live for you know, like the purpose of life is children. Sokan mondjuk azt mondják, hogy az élet lényege az mondjuk a gyerekek. Is there anything about it? But you have to take it a step further. Of course, because that's beautiful. Ez mind igaz, van ilyen. But when your children ask you how do you live a life, you know, is there values, virtue? De a gyerekek megkérdezik, hogy hogyan kell az életet élni. Vannak értékek, vannak virtusok, van-e érték az életben? It's interesting you mentioned it. I just met with a guy. He's like a very wealthy man.
Érdekes, hogy megkérdezted, azt mondja, tegnap találkoztam, vagy nemrég találkoztam egy emberrel. I lived for my children. Gyermek, aki azt mondta, hogy gyermekeimért éltem. And everything I did and I built, my company and the money was for my children. És minden, amit csináltam, a vállalat, a céget, amit felépítettem, a pénz, amit kerestem, a gyermekeim miatt volt. And now my children don't even speak to me. És most a gyerekeim szóba sem állnak Because velem. it's all about money. Mert minden csak pénzről szól. So I said, yes, you live for your children, but did you teach them values? Did you teach them something that was more than money? Azt mondja, igen, a gyerekeidért éltél, de valójában mutattál a gyerekeknek értéket, mutattál a gyerekeknek célt, mást, mint a pénz, és mást, mint a materializmus. So I think it's beautiful that you don't live for yourself, you live for your children, but you have to teach your children certain standards, certain values. What is love? I know people who say, I can't come home because I'm working for my children. But your children need you to see you. They can't just say that and say, when I'm 80 years old, I'll meet my children. Szóval nagyon gyakran vannak olyan emberek, akik a gyermekeikért dolgoznak, és hasonlók, de aztán éppen a gyermekeket felejtik el útközben. You touched a nerve, a very soft spot in me. Szóval egy nagyon érzékeny pontra tapintottam, And that's children. ez pedig a gyermekek. Unfortunately, in our world today, children are suffering, families are suffering because people are so immersed in their own success, you know, and as much as they save for their children, they're lacking the spirit. And unfortunately, families are not commitment, devotion. Materialism and money can very much distract people. Sajnos a mai nemzedékben gyakran fordul elő, hogy a gyermekek háttérbe szorulnak az embernek a saját karrierje, a saját teljesítménye, a pénzhajhászás közben, és ez nagyon sajnálatos. So defining mission in life means, yes, I want to build a healthy family, a beautiful family, but I want to live towards some higher cause. Hiszen akkor tehát a helyes megközelítés az, hogy igen, valamilyen célért akarok élni mindenképpen, de és a családomért, de kell, hogy legyen valamilyen magasabb irányú cél. I mean, you know, God forbid people can bring up a family and they'll all become part of a criminal activity. Hiszen persze az ember például, Isten ments történet, hogy olyan, hogy az embernek van családja, csak mindenki bűnöző mondjuk a családjában. Az akkor hova vezet? So I see this new year as an opportunity to re-embrace and question yourself, what's my mission in this world? Why am I here? How am I going to use my skills and my talents to bring light to the world? Szóval úgy látom, hogy itt az új évet ki lehet használni egy alkalmat arra, hogy az ember elgondolkodjék azon, hogy hogyan tudja magából kihozni a többet, hogyan tud még több és jobb minőségű életet teremteni. Yeah, that's the message. Ez tulajdonképpen az üzenet. Rabbi Jacobson, thank you very, very much. Thank Have you. a wonderful new year and a happy birthday. Thank you. Thank you. Thank you. It's been Great a to pleasure. see you. Great to be with you. Örülök, hogy találkoztunk And ismét. we'll continue this conversation. Mitzvah Shem, every once in a while. Isten segít. Minden jót mindenkinek.